Sziasztok, Kosok! Köszöntelek a csatornámon, Attila Taró. Ebben a videóban azt fogjuk megnézni, hogy milyen energiákat várhatsz az év utolsó 3 hónapjában, október, november és december. Megnézzük a kártyák jelentését, mind a szerelem, kapcsolat, karrier és a pénz vonatkozásában, de mint mindig ez egy általános kirakás, így igazán figyelj oda azokra az üzenetekre, amik relevánsak a számodra, és engedd el a többit. De lássunk is hozzá, először is nézzük meg az orákulum kártyát, ahol neked az 1-es jött ki, a Yang energia. Tehát a Yang energia az a férfi energiát testesíti meg, olyan szempontból a tevékenység, az akciónak a kártyája, ami igazán arra szólít fel, hogy itt az ideje, hogy tégy valamit. Ha például van valami álmod, van valami, amit szeretnél megvalósítani, például valaki érdekel, vagy új állást akarsz találni, vagy el akarod kezdeni a vállalkozásodat. Bármi is az álmod, igazán ez a lap arra szólít fel, hogy itt az ideje, hogy tégy érte, és ne várd azt, hogy a sült galamb a szádba repüljön, hanem igenis tenni kell érte. Tehát itt van valami, amit el kell kezdeni, be kell indítani. De nézzük, miről szól a taró. A kirakásod középpontjában a csillag van, ami az álmainkat, a reményeinket szimbolizálja. Alapvetően azt jelzi, amikor egy nehéz perióduson mentél át, és sikerül ebből végre felgyógyulnod, sikerül ezen túltenned magad, és visszatér a remény az életedbe. De ez a kártya az álmaink megvalósulását is jelzi, a kívánságaink teljesülését, amikor az univerzum azon dolgozik, hogy létrehozza az álmainkat, vagy annál sokkal, de sokkal jobbat. Tehát itt igazán, mint ugye a Yang energiánál beszéltünk, itt a középpontban az álmok vannak, valamilyen álom, amit szeretnél megvalósítani, és nagyon fontos, hogy tégy valamit ezért az álomért. A kirakásod első lapja az a remete. A remete az ugye arról szól, hogy egy belső utazáson megyünk át, nagyon mélyen a gondolatainkban vagyunk, bele vagyunk merülve a gondolatokba, mert igazán ki akarjuk találni azt, hogy hogyan tovább, hogyan akarjuk folytatni a karrierünket, hogyan akarjuk folytatni a kapcsolatainkat, bármit, ami igazán az útat keressük, úgymond hogy melyik irányba kell menni. Aztán a remete az jelenteti azt is, hogy ugye a remete az félrevonul és gondolkozik, tehát jelenteti azt is, hogy néhányatok már régóta egyedül van, a saját utatokat járjátok, végre kimondtam. Tehát ilyen szempontból jelenteti azt, hogy néhányatok régóta független kapcsolatok szempontjából, jelenteti azt is, hogy a saját vállalkozásodat viszed, mert ugye egyedül viszed az utadat. A következő lapja a kirakásodnak az a kardok 9-es, ami igazán folytatja azt a gondolkodást, amit a remeténél beszéltünk, de a probléma itt a kardok 9-esnél az, hogy valami állandóan agyalsz valamin, éjt-nappallá téve, nem tudsz aludni, és igazán ezt a félelem és az aggodalom az, ami irányítja. Tehát itt dolgozni kell egy kicsit a félelmeken, az aggodalmakon, mert itt valami ugye, mint egy rémálom, vagy akármilyen bűntudaton, ami gátolhat abban, hogy megvalósítsd az álmaidat. Mert alapjában véve itt én úgy látom, hogy a félelem valamilyen módon visszatart abba, hogy lépj az álmaid irányába. Ez lehet egy kapcsolat, lehet egy állás, bármi. Tehát itt valamilyen módon a félelem visszatart. Bár keményen dolgozol valamin, mert az érmék 8-as jelzi azt, hogy éjt-nappallá dolgozol, nagyon sok energiát fektetsz valamibe, nagyon tökéletességre törekszel, nagyon jó vagy abban, amit csinálsz. Néhányatoknál jelezheti az, hogy egy kapcsolaton dolgozol, egy projekten, egy álláson, egy vállalkozáson, az álmaidon kapcsolatot keresel, vagy állást keresel, mert itt az ismétlődő ciklusok, azok nagyon fontosak ennél a lapnál.
De alapjába véve jelzi azt, hogy amit szeretnél elérni, az sikerülni fog. A következő lapja a kirakásodnak az a nap, ami a legpozitívabb lap az összes közül, jelzi itt azt, hogy az a megvilágosodás, amit keresel a remete által, az eljön hozzád. Mert ez a lap a megvilágosodás, a szerencse, a pozitív dolgoknak alapja, a szabadságé, a prosperitásé, a boldogságé. Tehát amit itt keresel, az arra mind fényderül, hogy hogyan tudod megvalósítani az álmaidat. Aztán ugye itt a csillag és a nap egy nagyon-nagyon pozitív kombináció, jelzi azt, hogy nagyon látni fogod azt, hogy milyen irányba kell tovább haladni ahhoz, hogy megvalósítsd ezt az álmot, ami itt a középpontban van. Aztán a következő lapja a kirakásodnak az érmék 5-ös, ami igazán arról szól, hogy kirekesztettnek érezzük magunkat, olyan, mintha kizártak minket a karrierből, a szerelemből, bármiből. Mert ugye itt ez a remete és az érmék 5-ös nagyon hozza ezt a kirekesztettségnek az érzését. Tehát itt ez lehet az, hogy van valami pénzügyi probléma, amivel küzdötök. Lehet az, hogy magányosnak érzitek magatokat. Jelenteti egy kapcsolatot, ami zátonyra futott, vagy egy állást, egy üzletet, úgymond. De azt is jelenteti, hogy egyszerűen nincs elég önbizalmatok, mert ugye itt a kardok 9-essel itt lehet, hogy az önbizalom hiány miatt nagyon-nagyon aggódtok, néhányatoknál lehet pénzügyi problémák is, ami miatt aggódtok. De alapvetően a csillag és a nap az megvilágosodást hoz abban a tekintetben, hogy hogyan old meg ezeket a problémákat. Aztán nagyon fontos az érmék 5-ösnél az is, hogy néha túl sokat fókuszálunk arra, ami nincs az életünkbe, és ezzel egyre távolabbra űzzük ezt, tehát ha például van valami álom, és az állandóan csak az álomra fókuszálsz, akkor lehet, hogy ami nincs, akkor lehet, hogy egyre távolabbra űzöd. Tehát itt próbálj egy kicsit összpontosítani a hálára, azokra a dolgokra, amik jók az életedbe, és azzal egyre többet vonzasz be azokból a jó dolgokból. De nézzük meg, hogy mi lesz ennek a kirakásnak a végkimenetele. De előtte ne felejts el lájkolni, megosztani, valamint feliratkozni. Azzal mindenképpen jelzed, hogy ez a kirakás segített, és te is segítesz nekem abban, hogy növeljem a csatornát, hogy minél több emberhez eljusson az üzenet, különösen azokhoz, akiknek szüksége van rá. Neked ez csak egy gombnyomásba kerül. Remélem, hogy már meg is nyomtad mind a like és a feliratkozás gombokat, és persze ne feledkezz el a kommentekről. Írd be azt, hogy hogyan rezonál ez a kirakás a te életedre vonatkozólag, valamint pozitív megerősítéseket is. Beírhatsz például azt, hogy magabiztos vagyok, hiszek önmagamban, valamint sikerül megvalósítanom az álmaimat. A következő lapja a kirakásodnak a főpap. A főpap, ami jelezhet egy közösséget, jelezheti a hitedet, a hitrendszeredet. Higgy önmagadban, higgy az univerzumban, hogy elhozza neked azt az álmot, amit szeretnél. De jelentheti azt is, hogy amit tanultunk, tehát itt lehet, hogy néhányatok visszamegy egy iskolába, vagy tanul valami új dolgot. A főpap az elkötelezettségnek a szimbóluma, tehát ilyen szempontból a kapcsolatok területén jelenthet egy új kapcsolatot, eljegyzést, házasságot. De ez az elkötelezettség, ha ugye a karrier az, ami leginkább foglalkoztat, jelentheti azt, hogy elkötelezed magad az álmaid irányába, elkötelezed magad egy cég, társasággal szembe, tehát akik itt ugye alapvetően jelenthet egy szerződést. Ilyen szempontból egy olyan intézménnyel, ami nem egyik napról a másikra jött létre, hanem egy olyan intézmény, aminek nagy-nagy hírneve van. Aztán a következő lapja a kirakásodnak az érmék apródja. Tehát az érmék apródja az hozhat valamilyen hírt, valamilyen jó hírt, különösképpen a pénzügyek területén, tehát itt eljelezhet valami szerződést, amit hoz, amit igazán meg kell fontolni. De alapjába véve itt ez folytathatja a tanulásnak a témakörét, mert az
érmék apródja a legeminensebb az összes aprót közül. Tehát jelzi azt, hogy nagyon keményen dolgozik azon, hogy megtanulja a dolgokat. Tehát itt jelzi azt a kemény tanulási folyamatot, amit valamibe belevettek. Aztán az utolsó lap pedig a diadalszekér, ami a siker és a győzelemnek a lapja, jelzi, hogy alapvetően siker és győzelem vár rád, sikerül magatok mögött hagyni a nehézségeket, a problémákat. Ez egy nagyon gyorsan mozgó energiát hoz, tehát itt jelenteti azt, hogy gyorsan fognak történni az események, utalhat arra, hogy itt az ideje arra, hogy cselekedj, mert ugye a diadalszekér, ő az, aki irányítja a sorsát, és nem a múltba, hanem a jövőre figyel. De jelentett költözést, vagy akár utazást is. De alapvetően jelzi itt azt, hogy siker övezi az utat. Aztán a pakli alján a botok 2-es van, ami jelzi azt, hogy hát ugye a tervezés, a döntéshozás, a stratégiáknak a készítése, az mind benne van a botok 2-esbe, amikor ugye lehet, hogy körbenézel, hogy ki az, aki éppen keres új munkaerőt, piackutatást végzel, vagy igazán valamilyen tervet szősz. Ami a probléma néha a botok 2-esnél az, hogy valami visszatart minket a múltból, valami, amit eddig elértünk, tehát el kell gondolkozni azon, hogy valami mennyire tart vissza téged, de alapjába véve jelzi a döntést. Azt a döntést, amikor egy útelágazáshoz érkezett az életünk, és el kell dönteni azt, hogy hogyan folytatjuk tovább, melyik úton. Tehát láthatod, itt a nap csillaga az mind jelzi azt, hogy ebbe az irányba kell menned. Tehát jelenteti ugye, hogy 2 személy, 2 állás, vagy igazán bármilyen döntési folyamatot jelezhet, ahol dönteni kell. Aztán ebből a pakliból pedig a lehetőségek jött ki, amikor biztosítod a jövődet, nagyon odafigyelsz arra, hogy mire költöd a pénzt, spekuláció, felvásárlás, valamint tőkék. Tehát alapjába véve itt jelzi azt, hogy arra fókuszálsz, hogy biztos jövőd legyen, és ehhez lehetőségek jönnek az életedbe. Hát igazán ennyi van számotokra, remélem, hogy ez a kirakás segített, és újra üdvözölhetlek.